Minket Rizescu ellenes Juliannát, hogyan szólíthatom? Julián. Julianna. Köszöntöm nagy szeretettel. Táncról volt szó, balettről volt szó. Ön annak idején Nagyváradról indult, Kolozsváron egy kicsit megállt, megtanult balettezni. Igen. És szembe mindenkivel lejött Bukarestbe, mert hát akkoriban a 70-es, 80-as években nem volt divat lefele jönni, inkább kifele menni. Miért választotta Bukarestet? Nagyon szerettem az operettet. És operett színház csak Bukarestben volt. Hát Váradon az elég sok operettet játszottak. Igen, de nem voltak kitanult balerinák. Csak akiket ők ott kitanítottak maguknak. Ilyen balettiskolás nem volt. Mennyire divat ma balettozni? Én emlékszem a gyerekkoromban, hogy az a lány, aki nem járt németórára, zongoraórára és balettórára, azt nem is vették számba, az nem is volt lány. Hát sajnos a hivatásos balett elég rosszul áll. Nagyon sok ilyen iskolák vannak, ahol tanulnak a gyerekek csak mozogni, tehát nem akarnak egy színházba menni azután táncolni. Sajnos. De gondolom, hogy a színházak műsora is megváltozott, tehát már kiment a divatból a szép kordonált mozgás, az a fajta hattyúktava stílus, hogy mondjam így. Most már inkább a személyiség, és görbelábbal is lehet táncolni, görbeháttal is lehet táncolni. Úgy van, és ha el lehet intézni külföldre kimenni, igen, aztán minden meg van oldva evel. Úgy tudom, hogy önnek van, hogy ezért ez ne legyen, ön egy iskolát alapított itt Bukarestben. Igen. Régi vágyam volt. Igen. 94 és 95-ben dolgoztam Olaszországban, mint tanárnő, és akkor nagyon megszerettem a gyerekekkel dolgozni. Igen, a kicsikék. Ott vannak a kicsikék. Ott vannak a kicsikék, igen. És mennyire vonzódnak ezek a gyermekek a baletthez? Hát most a divat a karaté, a fotballból pénzt lehet szerezni, a tenisz az úrisport. A baletthez úgy vonzódnak, hogy én igencsak azt csinálom, amit ők szeretnének csinálni. Tehát nem kimondottan a klasszikus balettet. Értem. Amit ők szeretnének, amilyen zenére szeretnének táncolni. Most a balettművészetről elég sokat beszéltek régen, nagyon-nagyon divatos művészeti ág volt. Ma olyan keveset beszélünk róla. Kicsit meg is változott, ha megnézzük, akkor a mozgás mellé előkerült a fény, a ruha, a zene, tehát egy kicsit változott. Ön hogy látja, ez jó irányba változik, vagy jobb volna a régi klasszikus balettet folytatni? Hát az én személyes véleményem szerint jobb lenne. Én jobban szeretem a klasszikus balettet. A Priszetszkája. Azt, igen. Az orosz balettet, meg pláne. Ez egy nagy hatással volt És itt ebben, amit most látunk, ezek a gyerekek azokat az elemeket tanulják, vagy most már más? Ez pont egy bemelegítő, amit most látunk. Én azt szeretném, hogy megtanulják a mozgásokat a klasszikus balettből, tehát nekünk van egy óránk, egy stúdi, úgy mondjuk. Igen. Ezt szeretném megtanítni. És aztán innen modern táncot, kankant, valcert, amit csak szeretnének a gyerekek. Én gondolom, még a tartásban is, ahogy felnőnek is jót tesz nekik, nem? Sok szülő, tudja meg, sok szülő pont ezért hozza a gyereket. Legyen egy kis zeneérzéke, legyen egy kis tartása. Hol működik ez a zene? A 80-as iskolában a Dudes 191 szám alatt. Nagyon kedves volt az igazgatónő, az iskola igazgatónő, és átadta nekünk a sporttermet. És akkor most már csak ebben foglalkozik, vagy még balettezik? Nyugdíjas vagyok. Tessék. Nyugdíjas vagyok már 2 éve, igen. Milyen érzés? Hát, nehéz volt az elején. Minden reggel jött, hogy menjek a színházba. Aztán megszoktam. De ez muszáj volt nyugdíjba menni, vagy? Hát nem volt muszáj, de gondoltam, hogy 20 év elég volt. Értem. Igen, hát ott azt hiszem a leghamarabb nyugdíjazzák igen, az űrhajósokat és a baletttáncosokat. 40 éves korban. Igen, most éppen mit táncolnak a gyerekek? Ja, Istenem. vagy mit csinálnak? French kankán akarna lenni, de hát...
nem úgy sikerült, ahogy én szerettem volna. Igaz, ez az iskola csak egy hónapja működik, Értem. úgyhogy nem sokat tudtak tanulni. Nem annyi baj, idő de alatt. szeretik, az a fontos, hogy szeretik. Igen. Tehát visszatérve erre a bukaresti balettre, hogy néz ma ki Romániában a balett? Tehát voltak nagyon komoly centrumok, Kolozsvár, Jas, Bukarest. Ma hogy állunk ezzel a fejezettel? Hát ma is léteznek operák, ma is vannak balett előadások, de én szerintem inkább a modern tánc fele irányodnak most. A klasszikus balett nagyon kevés, aki. És a jazz balett? Az igen. Az megy? Az megy, igen. Arra azt hiszem, hogy nagyon nagy a jelentkezők száma. Mi a vélemény ezekről a könnyű zenészekről? Mert most ilyen dance csoportok vannak. Ezek jól mozognak, szépen mozognak, vagy ez olyan tucat mozgás? Hát én szerintem igen. Mivel mindenki meg tudja csinálni, akárkit az utcáról behozunk, próbálunk 2 óra hosszát vele, és mehet a színpadra. Én is elmehetnék 2 órát, Igen. és pont úgy fogok mozogni. Tényleg felnőttekkel nem foglalkozik, vagy csak gyerekekkel? Csak gyerekekkel. Csak gyerekekkel. Hány éves korig lehet elkezdeni ezt a balett? Hány éves kortól lehet elkezdeni? Hát a legkisebb 3 éves nálam, és a legnagyobb 13. De ha nem akar ebből egy szakmát csinálni, akkor kezdheti akármikor, ahhoz, hogy legyen egy szép tartása, legyen egy zeneérzéke, nincs meghatározva, meddig lehet jönni. Van ennek egy nagy terve, és igazából ez döbbentett meg minket egy kicsit, amikor úgy döntöttünk, hogy feltétlenül szeretnénk önnel találkozni. Utcagyerekek mozgáskultúrájával szeretne foglalkozni. Erről a tervéről, hogyha mondaná Nagyon valamit. szeretnék, igen, és beszéltünk is a polgármesterrel, a 3. kerület polgármesterével, mert a 3. kerület kultúrházá alatt, vagy hogy ők segítettek ehhez Szeretnék az árva gyerekekkel foglalkozni. Nagyon-nagyon szeretném, és azt mondta, hogy fog segíteni ebben. Igen, ez nagyon szép dolog, és gondolom, hogy a szeretet vágy ezeknek a gyerekeknek 100-szorosan meg fog hálálni. Azt nem lehet kimondani, mikor látod azt a ragyogó arcot, azt a villogó szemeket, szóval nincs pénz, ami ezt meg tudná fizetni. És a balett azért az egy ilyen szigorú műfaj, olyan koordinált mozgás. Emlékszem, mi is tanultunk, azért bevallom halkan, hogy én is jártam balettórára. Hogy lehet ennyi gyerekkel fegyelmet tartani? Hát a kicsikkel a fegyelem elég nehéz, az biztos, de mivel ők nem akarnak egy operába menni innen, hát nem vagyok éppen olyan szigorú, mint egy balettiskolában, mint egy állami balettiskolába. De gondolom el is járnak együtt megnézni ezeket a balett előadásokat, amik vannak. Persze, az operett, hát az én szerelmem, az operett színházban. Melyik a kedvenc operettje? Mosolyországban. Igen? Játszott benne? Igen. Hát elfelejtettem, hozhattam volna egy pár képet is bemutatni az előadásaimból, elfelejtettem hát most sajnos. inkább a tanár. Igen. Csak ez nem volt benne a pakliba, hogy itt egy nyugdíjassal fogok ma beszélgetni. És most ne válaszoljon rá, ha nem akar, de a nyugdíj az jól fizet? Tehát adnak rendesen nyugdíjpénzt, vagy nem? Tehát mikor nyugdíjba mentem, akkor jó nyugdíj volt. Igen. 2 év alatt oda jutottam, hogy nem jó nyugdíj most már. Olyan keveset emelkedett, hogy... De meg lehet belőle. Meg lehet élni. Meg lehet, mondjuk. És arra nem gondolt, hogy koreográfiákat csináljon más színházaknál, vagy operettbe, vagy dolgozzon tovább? Nem mint táncosnő, hanem mint más? Nem. Ez volt a vágyam, hogy a gyerekekkel dolgozzon. hogy a gyerekekkel foglalkozom. Például Marosvásárhelyen, mikor nyugdíjba mentek a nagy népi táncosok, akik még olyan Mojszejeváson tanultak, tehát nagyon komoly iskolát jártak, akkor olyan tömegestől átmentek a színházba a kisebb szerepekre, és évekig nagyon szépen bevonultak, úgyhogy... Hát az Operett Színháznál egy volt kolléganőm, a balettmesternő már régen. Igen.
az operába. Szóval igencsak mindenütt el van foglalva ez a hely. Máskülönben nem is nagyon óhajtottam.